Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, itt vagyunk újabb hét eltelt, most nem fúj annyira a szél, cserébe esik. Azt gondoltuk, hogy múlt héten egy kicsit poros volt a pálya, ezért lecsapatjuk egy kis vízzel. Van velünk két új kisméretű SUV autó, amik a magyar piacon mindkettő viszonylag újnak számítanak. Az egyik az egy BMW X2, amivel viszont kezdeni fogunk, az az új Ford EcoSport. Erről azt kell tudni, hogy nem a legerősebb motorral hozták ki, drága Petrányék megint tudtak hibázni, de legalább most megmondták, hogy melyik van benne. Ez egy 1 literes turbós 125 lovas, tehát igazándiból ez egy olyan motor, amit szerettetek volna nagyon használni a Fiestában. Igen. Kár érte olyan szempontból, hogy... Már most. Nem, mert ugye a Vitara az egy pozitív meglepetés volt. Nem is kicsit. Engem is két helyen meglepett, hogy ennyire jól elfordult. Aha. Nekem meglepően jó, sokkal jobb, mint amire gondoltam. De az viszont akkor nem hasonlíthatjuk hozzá, mert az sokkal erősebb volt. Így van, ugye az a nagy benzin volt, az 1.4. Igen, 140 lóra. 140 jó, az 125, hát azért hasonlít. Igen, de akkor elmondta Jani, hogy az valójában általában erősebb szokott lenni. Igen, meg annak elképesztően jó volt a futóműve. János, te mentél már azért én autóval, mint autós újságíró? Nem mentél? Nem mentem. Láttad a szemét így? Ilyen nem. Egyre tágult. Ilyen nem. Hát azért, mert az első EcoSport az annyira csúnya volt, hogy őszintén senki nem kérte. És az új az sokkal szebb, nem? Hát nem. Azt mondta Szabolcs, hogy ST Line, ettől egy kicsit jobban néz ki. Igen, és ez a kereskedő, aki így fogalmazott. Tehát, na, mindegy. Szóval ezt már úgy lehet, hogy néha bevállalnám, a másikkal, az elsővel, és soha nem mentem volna utcán, hát úristen. Úgyhogy nem mentem még sose vele. Nagyon jó lesz vele. Targetnek, akkor megpróbáljuk a Vitarát. Próbáljuk meg. Addig játszátok, próbáljuk meg, hadd röhögjünk. Enyhe elsőbe. Ez enyhe első nem segít semmi. Jó esély van rá, de próbáljuk. Nagyon szorosan. Ráérek nézelődni, az a szerencse. Mondom, hogy ráérek tényleg. Kilogikáztam. Megy a másodperc, nincs ezzel baj. Figyelj rá, milyen új! Nem, ő nyert. Hát persze, hogy ő nyert. Csak mondom. Nekem mindegy, megyek így is. Akkor jó, hogy lejátszottuk. Ez egy új stratégia. Jó, hogy lejátszottuk. Elfelejtettem, hogy hol vannak az eredményeink. Nagy tévé van benne, látom, az jó. Az Fiestában is volt, tudod, mondtuk is, hogy kapcsolt ki. Jó. Igen, ne vegye el a lóerőket. A Vitara S, az kérlek szépen 51.828 volt. Hát... Az nagyon nem lesz meg. De olyannyira nem lesz meg, hogy... Menjél még lefele. Mik vannak, ami... Valami kis ilyen szabadidőautóval mentünk, vannak Captur, meg ezek. X3 2 liter D, 52.166. Szerintem a Renault Capturt keresd meg, egyszer mentünk nagyon rég egy Renault Captur. Van, hogy nem mentünk volna. Ott a Captur. Hol van? 130, jó? 55.671, annál biztos, hogy jobban fog menni, az 100%. Szerintem ez az 52-53, az... Én még azt is érzem, hogy ne adj Isten, a piros autót megfogná. Piros autó? Hát az 52.903. Ja. Egyébként ennyi... Hú, ez a váltás hang, ez is jó. Eddig mindig megúsztuk az elmúlt most már 6 évben gyakorlatilag a nedvességet, és hát nem is nagyon szeretnék esőbe forgatni, de ez még annyit azért mondjuk el a nézőknek, hogy ez még annyira nem borzalmas, legfeljebb ablakot kell néha törölni, de ugye ez még a pályának annyit nem számít. Hát igen, itt látszik is. Igen. Igazániból a versenysportban konkrétan addig még slick gumival megyünk, amíg nem áll a víz az úton. Tehát onnantól kell ugye elvezetni a vizet, és akkor kell csík legyen benne, de odáig a slick simán elmegy. Nyilván ez utcai autókra annyira nem vonatkozik, de Kíváncsi, fontos információ lehet, hogy ez az eső, ez minket sípolásra nem zavar. És közben világosodik az idő. És azt kell mondanom, hogy egész jól elmegy ám a rajtból. Tehát, hogy ez múltkor is bebizonyosodott, hogy a kis turbósok most nagyon-nagyon komolyakat mennek, és hiába néz ki, mint egy fejreállított telefonfülke.
De egész jó. De egész jó mozog, tehát fog meglepetést okozni, és megint itt fogunk röhögni, mint annó. Hát emlékszem, hogy az 1 literes turbós szállt mutatta azt, hogy sírtunk az eredményén, hogy mennyire jó. Az egyenes nyilván ellenfele az ilyen autóknak. Ott felugrattunk a rázóra, az nem szerette. A sper hiányát érzem a kanyarokban. Épp, hogy bebeszél. Na, nagyon kíváncsi vagyok. 54,983. Hát, ennél jobbra számítottam. Ugye? Kérlek szépen, Infiniti M35 hibrid van előtte. És a 301 1.2 1.4-es Avant dízel, vagy A4-es Avant dízel, 1.2-es Renault, Hyundai Tucson 1.7 dízel, az például 55 fél. Na, azt megelőzte, az azért nem volt. A Captur, amit mondtál, az 55.6, XC90 55.5. A Vitara S az egy nagyon-nagyon pozitív Az egy nagyon példa. túl jó idő, igen. Igen, tehát hogy az annyira pozitív példa, hogy ahhoz kár. Figyelj, vannak akik megverik, de vannak akik meg egész jó idők. Ez igényes srác. 54 vége, én egy picit jobb időre számítottam, de Jani egyébként egy olyan Capturhoz akarta hasonlítani, ami 55 felett megy, tehát annál megjobb. A Vitara az egy túllőtt célnak tűnik, azt mondja Jani. Igen, messze nincs olyan ereje, az az igazság. Mondjuk biztos a motorkontrolllámpa világít, csak azért, hogy... Azt jelezték, hogy valami szonda, az nem számít. Nem, tudom, hogy nem számít, az jó, ha világít általában. Igen, az alkoholszonda. Jelzi, hogy van. Jobb időre én is számítottam, mert az ablaktörlő, mikor megy, az picit zavaró, de mindegy. Egyébként belülről nem volt rossz, de azért a Vitara tényleg az túlzás lenne olyan szempontból, hogy motorikusan az sokkal erősebb. János. Hú, de jó lesz. Nézzük meg, mit tudsz esetleg még jobbat kihozni belőle. Túl sokat ne kormányoz, mert akkor megfékezi nagyon. Az lassít. Kérlek szépen, ilyen Infiniti M35 hibrid van előtte, meg 208-as Peugeot, és hát 1.2-es 301 meg Twingo, meg ilyenek mögötte, és az 1.7-es Tucson, az volt 55 fél, meg a Captur volt 55.6. Tehát, hogy igazániból a modell... A Captur az melyik 1.2 turbo az volt? 1.2 turbo volt. De az 1.7-es dízel Tucson annál, hogy jobb 6 tizeddel, az nagyobb autó azért. az nagyobb autó ennél, igen. Mégis a Captur is egy jó referencia. Igen, csak ugye az... Mondjuk egyébként nem 1.2 turbo, ez meg 1 turbo, lóerő, 120, igen, tehát hogy az egyforma az vele. hasonló, igen. Nekem az a furcsa, hogy, illetve pozitívan furcsa és érdekes, hogy még mindig nagyon magasnak tűnik ez az autó, olyan bután magasnak, és mégsem mozgott annyira rosszul. Nem, nagyon magasan is ülsz benne, tehát érzésre is, de egyébként a mozgása az tök jó. Az egész élvezetes, egész addig, amíg tényleg el nem kezdenek kicsit már jobban mozogni, és akkor megfékezi a menet stabilizátor, akkor nem tudsz vele mit csinálni, és azt ugye nem is lehet kikapcsolni. Ja, meg a rajtod volt még nagyon jó. Az jó. Az ilyen kellően lendületes. Úgyhogy nem volt olyan rossz érzésre egyébként. Én időben jobbat vártam, viszont látványban meg teljesítményre, amit itt mutatott, az meg kicsit nekem talán jobb is, mint amire számítottam. Csak hát az óra, az rohadjon meg, az nem hazudik. Úgyhogy nagyon kellemes ebbe a északír időjárásban itt üldögélni. Igen, érdemes lenne majd jó időben is forgatni, nem? Sokat segít, igen. Állítólag. Persze az izzadság is zavaró, de azért... Nem jó ám a meleg sem, felmegy a lázam, meg ilyenek. Ezt elkerülendő, most van igen. Folyadékhűtés. Ott most van. Szóval nyilván a Vitara jobban mozgott, de nem mozog rosszul. Na nézzük. Időmérés 56,249. Hát az egy nagyon másik műsor. Én mennyit mentem? 54,9-et. Aha. Tehát, hogy 1,3-mal ment lassabbat a Jani. Hát ez valami vagy nem arra ment, amerre te, vagy már elkezdett számítani azt, hogy esik az eső. Az se kizárt. Hát ez az autó ennyi körülbelül.
De figyelj, hogyha a Capture-nél meg gyorsabb, akkor nyilván jó. vannak ellenfelek, Igen. amik jobbak nála, de el kell fogadnunk, hogy azért egy valakinél ő is jobb volt, ami tök konkurense. Nem, futóművileg nem volt rossz, nem billeget meg ilyesmi, úgyhogy ez jó volt. Meglepő időkülönbséggel lassabb, mint a Csabi ideje, mesélj! Egyrészt rajta sem volt jó, utána meg így jól ment, de aztán néha így tényleg így belekorrigálgatott, és igazából nem tudtam eldönteni, mi az a kormánymozdulat, amikor igen, meg nem. Főleg itt a végén, itt már minden kanyart fogott meg fele, és akkor így csak vártam, hogy egyszer kinyithassam a kormányt, és akkor gyorsuljunk. 56-2, tehát 1,3-mal lassabb, mint a Csabi ideje, így már lassabb lenne, mint a Capture, de ugye ő megverte a Capture-t, azt beszélgettük 1.2 turbo 120, 1 liter turbo 125, tehát az egy pari, de vannak nála gyorsabb ilyesmik. Hát nagyon nem vitarás, az biztos. Hát, motorerőben meg ez a billegés se. Nekem úgy nem tetszik benne, de amúgy meg szerintem egy ilyen használható kis autó. Igen, Csabi is azt mondta, hogy ahhoz képest, hogy de nem vagytok tőle kiborulva, tehát hogy ilyen tök vállalható. Tényleg ez, hogy így beleavatkozgat, és főleg itt a végén azt nem értettem, hogy már minden kanyarban miért avatkozgat bele, de amúgy így kellemes karakter. Hát ugye Vitarás egy ilyen sportosabbnak szánt valami, ez meg nem. Tehát Nyilván. ilyen szempontból is érdemes. Meg szerintem mondom, a Csabi ideje az szerintem egész jó. Így van, így Tehát, van. hogyha megvert egy 1.7-es dízel Viszont, Hyundai-t, igen. azért az már nem van. Mondjuk az nagyobb, azt beszélgettük, Az nagyobb, azért az azért egy az másik tömegre súly. valószínű Igen. nehezebb. Persze, csak hát egy 1 literes motorral tényleg ezt így meg tudta csinálni, azért az nem rossz. Térjünk át arra a modellre, ami lehet, hogy egy kicsivel jobbat fog menni. Mit kell tudnunk az X2-esről, amit én annyit tudok, hogy új a magyar piacon, és egy nagyon szép autó. Először őt kérdezem talán. Hát igen, ez egy új modell. Nem, csak Ezek szerint kár volt őt kérdezni. A időbeliségen gondolkoztam, hogy mikor megtörténik ez a műsor, akkor ez mennyire új modell. De új modell. Nagyon új. A mai napon a legerősebb modell is, ugye, mert ez egy X2 25D, tehát a 2 literes dízelmotornak a 231 lóerős verziója van ebbe az autóba. 450 Nm-es nyomatéka van. Ugye az X2 az az X1-esnek a testvérmodellje, csak ez a kicsit kupésított forma. Gyakorlatilag elég feszes futóműve van. Meglátjuk, hogy mennyire fog pattogni, nem pattogni itt az autó. Én azért attól egy egész jó időt várnék. Most nem mondom, hogy hot hatches magasságokba emelkedne, mert azért arról szerintem nincsen szó. De azért most így visszatérve az ilyen vitara jellegű dolgokat nagyon erősen ütni kéne vele. Magának mi a véleménye szemüveg? Alapvetően ugyanez, ugye a X1-jel már mentünk régivel, az sem mozgott rosszul, de szerintem ennek azért főleg ezzel a motorral, hogy összkerék is van, tehát itt minden adott ahhoz, hogy jó időt menjünk vele. Ez az eső, ez nagyon sokat segít. Igen. Hát nem az, de hát most ez Jó, talán persze, nem árt nem annyit. vészes. Szerintem egész jó gumi van rajta, ha jól tudom, ez pakettes is. Igen. Tehát, hogy Minden adott ahhoz, igen, hogy ennél menjen. jobb X1 azt szerintem nincs. Úgyhogy Főleg úgy, most hogy ez egy X2. a X2-es, na hát így Hát pláne. figyelj, X1 sincs jobb, mert hát ez az X2. Na játsszuk, kíváncsi vagyok, hogy ki halad majd el vele. Nagyon jó. Ez. ő. Addig akkor próbálok csekkolgatni legalább körülbelüli időket, hogy mégis mi az, amit... Na, Azért ennyire nem vagyunk elől. de tudod, a izével szoktunk mindig kezdeni, hogy tudjuk, hogy a legjobb az a Countryman. Ott kezdődik a lista. Countryman JCV. Igen. 50,562. Így van. Hát az határesetesnek érzem. És ott a Suzuki Vitara S, az 51828 ugye a téli gumival. Hát azért akkor a kettő között. És X3 2D 52166. Hol a motor? Ez távirányító, vagy Én azt gondolom, hogy az 51 az. Nincs kulcs. Ja, várjál. És nem megy? nem, kulcs Hát nélkül nem micsoda tudom. világ van. Na, szóval egyáltalán nem tudjuk belőni időben, én azért 51-es időt várok tőle. Szerintem 50 vége, akkor legyünk bátrak. Azt mondod? Hát, Én 51-et mernék csak mondani, az 50 vége az azért nagyon, nagyon meleg. hát a mini John Cooper Works volt 51 ész valami. Elrajtolt közben? Aha. 50,562 a GCV.
De az a Clubman, ugye? Nem, az Countryman volt. Countryman? Tehát az igazándiból ellenfél, azt kell mondanom. Igen. Nyilván motorban pont nem, de Hát azért nagyon messze se áll tőle. kialakításban. Az mi? Az lóerőben hol is volt? Az is ilyen 240 Az is körül van. 231, igen. Csak az ugye az egy egész másik motor, az egy benzines. Más a karakterisztika. Fél, nagyon komolyakat repked átlázók ők. Nagyon bátran megy vele. Igen. Marha érdekes, hogy olyan nagy hang nincs, és mégis marha gyorsan mozog. És hát az összkerékhajtásnak köszönhetően elképesztően komolyan gyorsít ki kanyarokból. Nem volt ez rossz. Nem volt ez rossz. Időmérés 50,403. Nem rossz. Nem rossz. Nem rossz. A lehető leggyorsabb SUV idő. 50,483, 562, igen, hát majdnem egy tizeddel gyorsabb, mint a Countryman. Azt a mindenségét. Azért nyomatékban ez több egy picivel, és ennek feszes a futó, mivel azt mondtam. Azt a mindenit, az nagyon jó idő. Az nagyon jó idő. Fú. Az, hogy 400-addal lassabb csak, mint egy DS3 Sebastian Loeb Edition. Például. Gyorsabb, mint a Countryman GCV, 800-addal, tehát majdnem egy tizeddel, de hát ilyen Sebastian Loeb Edition-nel megy egyformán. És majd kíváncsi leszek, én most direkt ugye, talán elárulhatom, hogy volt egyszer egy ilyen automata váltós, én most direkt sima D-módba mentem, és akkor majd Csebi meg berakja S-be. Szerintem a rajtot egy kicsit ugye elrontotta, vagy nem tudom, hogy nagyon meglódultam, és utána úgy hirtelen ilyen iszonyat nagy rugás volt a váltás, az nagyon furcsa volt. Alapvetően kicsit ugye itt így kenődik most szerintem, tehát nem ideálisak a feltételek, de annyira erős, annyira be lehetett oda, beúsztattam a hátsó kanyarba, tehát hogy lehet mozgatni a hátulját, tényleg hajt is a hátulja, tehát ugye nagyon jól kezelhető. És nem az a nagyon hirtelen megjövő erő onnantól kezdve, hanem így tényleg szépen lehet vele menni. Meg hát ugye azt szoktuk mondani, hogy 50-es idő, 50 alatt van a top, és hát az, hogy 54, 50,4 egy ilyen jellegű autótól, dízelmotorból. 50 alá be lehet vele menni. Én az most itt egy kicsit így kóvályogtam a végén már. Dobd egy pontos kört. Nézzük meg, mert hogyha beszorítod 50 alá, azért az világ. Így is világ, hogy konkrétan a leggyorsabb. Nagyon lassan jöttem befele. Látványra elképesztően jól mozog. Elképesztően jól mozog. Meg pont azt mondtam, amikor idejöttél az utolsó kanyarokba, hogy nincs hang, de látszik, hogy olyan nagyon gyorsan történik minden. Ott elcsúsztam 4 kerékkel. Igen, azt láttam. Mondom, ide lassan jöttem be utána. Sikánon viszont nagyon keményen átpattogtál, az nagyon nagy tempós volt. Igen. Ez a két turbó, bármilyen fordulaton van ereje. És mondom, nem az a nagyon hátbavágós érzés. Tehát visszalépsz a gázról, és ilyen kellemesen, de fordul. Egyébként itt a rajtnál volt ez furcsa, hogy elpörgett, és utána egy lórugás volt a váltás. Számít bármit így belülről nézve a szemerkélő eső? Érzel benne változást? Ugye egy picit ilyen nyálkásabb az egész, tehát egy picit oldalkúszás van, de mondjuk ezt szerintem az egész kör alatt ilyen 2/10. Tehát, hogy... Hát jó, nyilván amikor ennyire szűkek az eredmények, akkor azért 2-3 nagyon sokat számít már, meg hát az most már gyakorlatilag 5-10 helyet jelent. Mert itt most már annyira inkább századokért harcolunk. Az a kanyar szerintem, ami valamiért most így az esőben jobban. De hát minden versenypályán egyébként te is tudod nagyon jó a Hungaroringen, és ha esik, akkor van egy-két kanyar, ami kifejezetten rossz. Miért kezdted el magyarázni, miközben nézzük Csabi körét, hogy egyikötök D-be megy, a másik meg S-be? Miért próbáljuk ezt ki? Ugye az Insigniával mentünk már még egyet, és ott a Csabi sokkal lassabban ment, mint én, és nem értettük, hogy miért, és egy különböző üzemmódot használtunk az automata váltóba, és azt láttam, hogy máshogy gyorsul a két autó. És nem is kicsit másképp, hanem sokkal. Nesze neked telemetria. Igen. Úgyhogy mióta azt elemzed, hiába nyomtunk padlógázt, a kettőnknek nem ugyanúgy gyorsult a kocsi. Nagyon jó a mozgása. Igen. Nagyon jó. Na, kíváncsi vagyok, hogy... Időmérés 50,661. Akkor igazándiból 1,8 századdal lettél. Nem, 1,8-del lettél gyorsabb, igen. Akkor valamit el... De hát akkor tökéletesen tudja a kocsi gyakorlatilag bármikor ezt az 50 és felett. Mondom, ez tisztán igen. látszik. És akkor kicsit jobb időbe esetleg bele lehetne nyalni a 49-be, ami azt gondolom, hogy SUV autótól felháborítóan jó eredmény. Meg most meg fogom nézni a két üzemmódban, hogy gyorsul. Tehát mindjárt, amikor majd mondom a telemetriát, ez is ki fog derülni.
1,8-del kapták ki, de még mindig ennél az 50,5-nél vagyunk gyakorlatilag. Ami továbbra is azt gondolom, hogy felháborítóan jó eredmény egy ilyen autótól, főleg, hogy azt mondjátok, hogy a minimálisan jobb pályán a 49 elérhető. Elérhető biztosan, nem sikerült, nekem volt benne egy komoly hiba, ott a sikán után nem tudtam balra elfordulni vele. Azt néztem, hogy porzott az út, tehát hogy Margon voltál elég rendesen. Ott bőven ott olyan határ volt, hogy lemenjek a fűbe, vagy tudok-e maradni, de valahogy... a 4 kerékkel, valamiért most itt valahogy ott tudtam maradni, de nem fordult ebbe arra, ott nagyon belassult, ott brutál belassult. Élményre? Élményre jó volt, nekem alig mozgott az autó valahogy. Én drasztikusabban vezettem valószínűleg. Nem annyira sikerült mozgatni. Szó, lehetett volna jobb. Hát elméletileg, hogyha lesz belőle ugye benzinesből erősebb, akkor majd hozunk és lesz belőle jobb. Az EcoSport furán különbözően teljesített a két pilóta alatt. Ezt mutatja az is, hogy Jani csak 69 km/h-ig tudott gyorsulni az első kanyarig, míg Csabi elérte a 75-öt. A 0-60-as sprint ezáltal természetesen Csabinak sikerült jobban, 4,794 másodperc alatt. A kanyarokban is Csabi picivel gyorsabb volt, és a csúcssebesség is magasabb volt nála, egészen pontosan 101,66 km/h. Az X2-es BMW-vel Csabi mindenhol jól ment, de a hátsó egyenes végén túl későn szeretett volna fékezni, és az 1,1 másodperces előnyéből rögtön csinált egy 4,1 másodperces hátrányt. A gyorsulási adatunk 3,1 másodperc, amit Jani teljesített, és hozzá az 1,48 G-s oldalgyorsulási erő is nála jelentkezett. Hiába ment Csabi 1,3 méterrel rövidebbet, sajnos a hibát már nem tudta visszahozni. Tetszik, hogy hetente felcsavarjuk az aszfaltot? Ha igen, légy a csapatunk tagja és iratkozz fel a csatornára. Még egy mozdulat és sosem maradsz le egyetlen új köridőről sem. Két SUV volt, jó eredmények, szeretjük őket, ti is szeretitek őket, hiszen kéritek, hogy hozzunk ilyen autókat is. Nyilván a körülmények nem lehetnek mindig a legjobbak, de azért vagyunk itt hétről hétre, hogy próbálkozzunk. Köszönjük, hogy megint minket választottatok, és kövessetek bennünket Facebookon, YouTube-on. Sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője.